Üdvözlünk a Közért Plusz podcast csatornáján. A Közért Plusszal a minőségi élelmiszerek mellett szeretnénk pluszt is adni. Szakértő dietetikusunk heti rendszerességgel beszélget más-más vendéggel táplálkozásról és egészséges életmódról. Közért Plusz. Friss, hazai, biztonságos. Tarts velünk te is! Sziasztok! Ez itt a Közért Plusz podcastje. Én Bakró Bianka vagyok. Ma Fülöp Lili dietetikus a vendégem, és arról fogunk beszélgetni, hogy hogyan fogyókúrázzunk, hogyan váltsunk életmódot, vagyis inkább, hogy hogyan ne fogyókúrázzunk. Szerintem két szezonja van ennek a fogyókúrás mizériának. Az egyik szilveszterkor, amikor mindenki megfogadja, hogy a következő évben, vagyis abban az évben egészségesen fog étkezni és sportolni fog. A másik pedig itt a tavasz nyár eleje, amikor mindenki a Beachbody-ra készül. Úgyhogy erről is fogunk ma beszélgetni, hogy hogyan lehet ezt jól csinálni. Szia Lili, örülök, hogy itt vagy. Sziasztok, én is üdvözlök mindenkit. Az első kérdés, vagyis szerintem azt beszéljük meg először, hogy mi a megfelelő üteme a fogyásnak, hogyha valaki fogyni szeretne. Szögezzük le, hogy nem szeretnénk senkit erre biztatni, hogy óriási kilókat dobjon le magáról, hanem inkább az a célunk mind a kettőnknek, hogy egészséges tippeket tudjunk adni ehhez. Igen, én is mindenképpen azt gondolom, hogy életmódváltásban érdemes gondolkodni, nem pedig hirtelen drasztikus fogyókúrákban. És az életmódváltás szóban is már benne van, hogy hosszú távra tervezünk. Egy olyan módszert érdemes találni, ami gyakorlatilag mindenkinél más és más, de hogyha azt mondom, hogy figyelj, ezt most lehet, hogy egész életedbe kellene tartani, akkor azt mondja, hogy oké, ez nekem menni fog. Persze vannak lemondások, meg hogyha van egy olyan étrendünk, ami miatt mondjuk egy pici testtömeget, kisebb vagy nagyobb testtömeget szedtünk fel, akkor értelemszerűen kell változtatni, de ez lehet fokozatos, nem mindent egyszerre elvevő, tehát ezt tényleg lehet okosan is csinálni, és hát nézzük meg, hogy hogyan. Igen, és egyébként sokat szoktunk mostában hallani a fenntarthatóságról, és ez szerintem erre is ráhúzható, hogy a táplálkozásodra nem feltétlen környezetvédelmi szempontból, hanem hogy az olyan módon legyen fenntartható, hogy ezt egész életedben tud csinálni, és ne egy megszorított legyen, amit egy hónapig csinálsz, vagy két hónapig, amíg eléred azt a célt. Igen, és a másik vonulata pedig az, hogy találd meg azt, ami számodra fenntartható, és ezért problémás az, hogyha a szomszédnak bejött valami, és te is elkezded, az nem biztos, hogy a te anyagcserédre, belső háztartásodra ugyanolyan hatással lesz. Igen, meg lehet, hogy egy ilyen jól hangzó diétát tudsz egy-két hétig folytatni, vagy egy hónapig, vagy hogyha minden nap sportolsz, akkor azt is az elhatározásod elején ezeket még könnyű tartani, de utána lehet, hogy az életed is változik, és teljesen felborul ez a rendszer, amit mondjuk kiépítesz magadnak, hogyha nem fenntartható. Igen, és ezért nagyon fontos például szerintem új évkor, amikor általában szoktunk táplálkozással, vagy kinézettel kapcsolatos szokásokat is megfogadni, akkor azok legyenek reálisak. Tehát, hogyha valaki mondjuk 20 kg-nyi testtömegtől szeretne megszabadulni, akkor mondjuk az első cél az legyen egy mínusz 5 kiló, és mondjuk azt, hogy mindegyik célt egy kicsit ünnepeljünk meg a magunk módján, és akkor menjünk a következőre, mert azok a diéták, amiket bárki olvashat a neten, hogy egy hét alatt 5 kilótól, vagy egy hónap alatt 10 kilótól szabaduljunk meg, az, hogyha egy picit mélyre ásunk, és végig gondoljuk, akkor úgy a matek nem annyira jön ki. Tehát ahhoz, hogy egy kilót le tudjon fogyni az ember, ahhoz ugye 7000 kalória deficitet kell elérni, tehát vagy 7000 kalóriával kevesebbet eszem, vagy annyival többet égetek el, nyilván ha a kettőt kombinálom, az a legjobb. Ez nem megy egyik napról a másikra. Hát az optimális fogyás az valahol fél egy kiló között van egy héten, és hogyha 20 kilótól szeretnénk megszabadulni, az már akárhogy is nézem, minimum 20 hét, és az egy olyan hosszú távú dolog, ami szerintem így egy ilyen első célnak nagyon hosszú.
inkább etapokban érdemes gondolkodni, meg tényleg egy picit úgy magunkhoz mérten reálisan kell megfogalmazni a célokat. Tehát akkor a maximum 4 kiló egy hónapban azt, és ne is a hetekben meg napokban gondolkodjunk szerintem, hanem inkább hónapokban. Igen, igen, mert ugye a mérlegelés az például egy másik dolog, hogy ha az ember minden nap rááll a mérlegre, az szerintem nagyon negatívan is tudhatni. Tehát érdemes lenne akár csak 2 hetente, vagy megkockáztatom, havonta ráállni a mérlegre, mert sokkal jobban látom olyankor a változást, mint hogyha naponta, ami akár egy hormonális változás miatt, vízvisszatartás miatt alakulhat úgy, ami nem annyira pozitív. El tudunk keseredni, fel tudjuk adni, és ez szerintem megint csak úgy pszichésen nem olyan jó hatású. Igen, és hogyan mérjük magunkat? Mit tanácsolsz? Reggel vagy este? Vagy akármikor. Ha meg tudjuk tenni, akkor ugye az éjgyomorra minél kevesebb ruhában lenne az optimális, körülbelül mindig ugyanabban az időpontban. Azt gondolom, hogy ez otthon azért kivitelezhető, már egészen sok okos mérleg is van, amivel akár még százalékokat is látunk, tehát izomzatot, testzsír százalékot is, és nem feltétlenül ezek a legpontosabb gépek a világon, de ahhoz, hogy fejlődést kövessünk, szerintem abszolút alkalmasak. Igen, és különböző ilyen in-body mérésekre is elmehetünk, ahol szakemberek mondják meg, hogy mennyi a testzsír százalékunk, izomtömegünk. Ezeket javaslod ilyenkor, vagy egy sima, egyszerű, vagy egy okos mérleg is jó otthon? Én azt gondolom, hogy egy teljesen egyszerű mezei mérleggel is el lehet indulni, hogyha valaki egy picit tudatosabb, kíváncsi arra, hogy a százalékokban is hogy néz ki, akkor el lehet menni, de nem gondolom, hogy ez feltétlenül feltétele mondjuk egy diétának, vagy életmódváltásnak. És mi a baj azzal, hogyha valaki ettől nagyobb testtömeget veszít? Ez káros tud lenni az ő egészségére? Alapvetően ez egy stressz a szervezet számára, hiszen ez akár azt is jelentheti, hogy az alapanyagcserénk alatt táplálkozunk. Ugye mindenkinek van egy alapanyagcseréje, ami belső szerveknek szükséges ahhoz, hogy fenntartsák magukat, legyen ez egy emésztés, agyi funkciók, szívérrendszer, légzés, tehát tényleg minden, ami ott belül van. Hogyha húzamosabban ez alá, a kalória mennyiség alá megyünk, ami mondjuk nőknél körülbelül egy 1500 kalória, a férfiaknál is 1800-2000 kalória között váltakozik, akkor az egy olyan stressz a szervezet számára, ami arra készteti, hogy egy picit bezárkózzon. Ez egy háborús helyzet. Ki tudja, mikor kapok legközelebb, inkább elrakom azt, ami most bekerült, és teljesen érthetetlen módon nem megáll a fogyás, sőt, még akár testtömeggyarapodás is lehet ennél a túlzott megszorításnál, és ezt érdemes elültetni a fejekbe egy tanácsadás során, hogy a túl kevés az ugyanúgy rossz, mint a túl sok. És akkor nagyon sok ilyen diéta van, ami azt ígéri, hogy te gyorsan megszabadulhatsz ezektől a kilóktól. Ezek ajánlhatók akkor valakinek, hogyha ilyen gyors tömegvesztést szeretnénk, vagy abszolút felejts el mindenki? Én azt gondolom, hogy nem. Már dietetikusként semmiképpen nem mondanám, hogy bármelyik divat diéta hosszú távon alkalmazható. Vannak azért olyan élethelyzetek, amikor óriási megszorításokra van szükség, gondolok itt például egy súlycsoportos sportágra, ahol be kell fogyasztani a sportolót mondjuk egy versenyre, de hogy az távol áll az egészséges életmódtól, az teljesen biztos. És akkor van, akik átesnek a ló túloldalára ebben szerintem, és elkezdik a kalóriákat számolgatni, és mindent kimérnek grammra, és vezetik a táplálkozási naplójukban. Én azt gondolom, hogy ez egy bizonyos ideig, amíg megtanulja az ember, hogy mekkora az az adag, amit megehet, és mennyi az a napi kalória, ami mondjuk az alapanyag cseréje, és azon felül ezt megtanulja adagokban, addig ez jó is lehet. De mi a baj azzal, hogyha ebben valaki átesik a ló túloldalára? Igen, egyetértek, hogy hosszú távon ez nem feltétlenül egy jó gondolatmenet, vagy tevékenység, megoldás, igen. Ahogy te is említetted az elején, hogy egy pici tudatossága legyen az embernek, azért nem feltétlenül baj az, hogyha tudja, hogy körülbelül mennyi kalóriát, vagy esetleg mennyi fehérjét, zsírt, szénhidrátot eszik.
De hosszú távon szerintem ez annyi időt és energiát veszel az életből, hogy teljesen rá lehet idézőjelbe kattanni, és ez a túlzott tudatosság, ez például olyan különböző betegségekhez vezethet, mint az egészséges ételfüggőség, ami már ugyan megint egy más téma, de azt gondolom, hogy valamennyire ide tartozik. Ugyanakkor még azt is hozzá szeretném tenni, hogy vannak olyan típusok, embertípusok, akikhez viszont való az, hogy mondjuk számolgassanak, mert ő szereti a kontrollt, ő akkor érzi jól magát, hogyha mondjuk tudja, hogy miből és mennyit eszik. Azt gondolom, hogy nekik akár ez hosszabb távon is működhet, de egy rohanós életmódban, egy tényleg egy ilyen 21. századi futkározós életmódban azért nehezen tudom elképzelni, hogy hosszú távon beleférjen az, hogy folyamatosan számolgatunk. Mit gondolsz, hogy az egészséges táplálkozás megvalósításához, vagy ez az életmódváltáshoz érdemes valamilyen táplálékkiegészítőt szedni, vitaminokat, lehet-e valamivel ezt gyorsítani, vagy busztolni, hogy még jobb legyen ez a súlyvesztés, vagy még eredményesebb? Ez egy attól függ kérdés. Ugye egy dietetikus mindig visszakérdez, hiszen nagyon fontos az, hogy milyen alapvető szokásokkal érkezik a paciens. Sőt, megkockáztatom, hogy egy vérvétel vagy néhány vizsgálat is szükséges ahhoz, hogy meg tudjuk határozni, hogy kell-e kiegészítés. Alapvetően szerintem a food first elv, tehát hogy megpróbálunk mindent táplálkozással bevinni, az kell, hogy legyen a vezérfonal. De vannak olyan élethelyzetek, amikor szükséges kiegészítés. Gondolok itt például arra, hogyha valaki mondjuk növényi alapú táplálkozást képvisel, akkor ott mondjuk például egy B12 vitaminpótlás, vagy bár ez nem feltétlenül csak a növényi alapú táplálkozásnál, hanem mindenkinél például egy vas szintet érdemes megnézni, hiszen azért nőknél, főleg olyan nőknél, akik sportolnak is, viszonylag alacsony szokott lenni, tehát tényleg nagyon attól függ a dolog. De szerintem egy kiegyensúlyozott, jól összeállított étrenddel azért az alapvető vitaminásványi anyagok, illetve a makrotápanyagokat be tudjuk vinni. Itt a kiegyensúlyozottság meg a változatosság az azért is fontos, mert megint, hogyha ilyen 21. századi dologra gondolunk, akkor a minőségi éhezés az rendkívül nagy mértékben jelen van az életünkben, rengeteg a feldolgozott, előre csomagolt, elkészített, gyorsan felkapható étel, ami viszont összetételében, beltartalmi értékében nem képvisel annyira magas színvonalat, mint hogyha tényleg mi magunknak otthon zöldségekből, gyümölcsökből, teljes őrlésű gabonákból, jó minőségű fehérjeforrásokból, olajokból el tudnánk készíteni az ételünket. A D-vitamint nem említetted, pedig szerintem az nagyon fontos, hogy a mi klímánkon ősztől tavaszig legalább mindenki szedjen D-vitamint. Én a mondó vagyok, hogy inkább nyáron is, mert az irodában ülünk, és keveset vagyunk napon. Nyilván ez is egyénileg mérlegelendő, hogy ki mennyi időt tölt a szabadban. Itt az ilyen fehérjeporokat nem említetted, gondolom kicsit tudatosan, de én szeretném, hogyha belemennénk, mert azt is látom, hogy elsősorban erre gondolnak az emberek, hogy akkor nem eszem szénhidrátot, megiszom a fehérjesékemet, és minden nap elmegyek az edzőterembe, hogyha leszeretnék fogyni. Igen, sőt, a fehérjekészítményekkel étkezést is helyettesítenek nagyon sokszor, ami azt gondolom, hogy nem egy követendő példa. Hogyha valaki nem sportol akár minden nap, vagy legalább egy 5-6 alkalommal egy héten, akkor már eleve nem szoktam javasolni a fehérjekészítményt. Ha valaki viszont magas szinten sportol, esetleg annyit sportol egy nap, hogy nincs is ideje feltétlenül teljes, komplet étkezéseket kivitelezni, akkor olyankor a fehérje kiegészítése a szóba jöhet, de azt gondolom, hogy egy sima életmódváltásnál nem feltétlenül van helye, hiszen, hogy csak egy ilyen egyszerű kalkuláció, hogyha a saját testtömegünket vesszük példának, akkor mondjuk azt, hogy maga a saját testtömegünk, de
nagyon maximum a kétszerese, hogyha igazán aktívan sportolunk, szükséges fehérjéből napi szinten a számunkra, tehát mondjuk egy 60 kilós nőnél ez 60 és 120 gram között mozog. Még a 120 gram is, bár odafigyeléssel, de azért normál ételekkel, fehérjeforrásokkal kivitelezhető. Igen, és nagyon drágák ezek a készítmények, tehát szerintem felesleges, illetve, hogyha ezt túltoljuk, akkor veszélyei is lehetnek, mert a vesénket károsítjuk ezzel a túl sok fehérjével, mert erre neki nincsen szüksége. A másik irányzat szerintem itt a fogyás témában a body positivity, ami most nagyon népszerű, és szerintem te is, meg én is nagyon örülünk ennek, és ahogy az elején is elmondtuk, nem szeretnénk senkit belehajszolni egy ilyen óriási nagy fogyókúrázásban, vagy ahogy említettük, a kalóriaszámlálásban. Ennek a body positivity-nek szerinted van veszélye? Mit gondolsz erről? Én is nagyon örülök neki, hogy ez azért az utóbbi időben elég felkapott téma lett. Veszélye talán abban van, hogy mondjuk az is elhiszi, vagy az is képviseli ezt a body positivity szemléletet, akinek mondjuk egészségügyi problémát okoz a túlsúlya. Nyilván ebben az esetben azért szükség van arra, hogy odafigyeljünk, akár testtömeget veszítsünk, hiszen szívérrendszerre, vagy akár cukoranyagcsere problémákra nagyon nagy hatással van az, hogyha tudunk egy picit veszíteni a testtömegünkből. Szóval nagyon jó, nagyon örülök neki, de mindenképpen szükséges hozzá az, hogy ne legyen egészségügyi kockázata a testsúlyunknak. Igen, itt szerintem el kell az esztétikai problémát, hogyha ez valakinek probléma, és az egészségügyi problémákat különítenünk, hogyha rajtam akkor a súlyfelesleg van, ugye akkor annak lesznek egészségügyi hozadékai, amik problémákként léphetnek fel. Először egy magas vérnyomás, utána a szénhidrát anyagcserénk fog felborulni. Ilyenkor mindenképpen azt javasoljuk, hogy testsúlycsökkentés legyen. Viszont, hogyha valakin a teljesen normális tartományban van a testsúlya, és ő úgy érzi jól magát, akkor egyáltalán nem kell diétáznia, vagy lefogynia. Igen, igen. És nem említettük az ízületi problémákat, mert szerintem ez hamarabb tudatosul az emberben, mint mondjuk egy szívérrendszeri probléma. Én csak saját példával tudok élni, hogy amikor várandós voltam, és volt rajtam 10 plusz kiló, hát borzasztóan fájtak a térdeim, és szerintem ez egy olyan jel, ami nagyon hamar észrevehető mindenki számára, hogyha már a mozgásban egy picit korlátozza ez a testsúlytöblet, akkor ott lehet, hogy érdemes utána nézni, hogy nem okozott-e nagyobb problémákat. Igen, ilyenkor érdemes akkor kivizsgáltatnia magát, vagy legalább egy vérképet csináltatni, mielőtt neki kezd a nagy fogyásnak. Igen. A dietetikusok szerintem mindig azt is mondják, hogy a sport is nagyon fontos a fogyáshoz vagy súlyvesztéshez. A személyedzők meg azt hiszem, hogy mindig inkább azt mondják, hogy minden az étrend 70%-ban, és csak az étrenddel is le tudsz fogyni. Hogy ebben szerinted mi az igazság? Szerintem mind a kettő nagyon fontos. Azt gondolom, hogy sport nélkül azért nincs élet. Tehát, hogy tényleg, ha az ember egy picit rá tudja venni magát, és életmódszerűen be tudja iktatni, legyen az bármi, a gyaloglástól, a biciklizésen át, az úszásig, kinek mi jön be, akkor az annyit hozzá tud rakni az életéhez, mert itt nem csak a kalória égetés, vagy az, hogy a szívfrekvenciánkat egy kicsit növeljük, jön a képbe, hanem ez egy boldogságérzetet, egy elégedettségérzetet ad, küzdésre tanít, stresszlevezetésre nagyon jó, tehát azt gondolom, hogy az élet több területén baromi sokat számít az, hogyha tudunk sportolni, bármilyen szinten, bármennyit. Igen, és nagyon sokat hozzá fog segíteni a súlyvesztéshez. Én azt javaslom ilyenkor mindenkinek, hogy
hogy kezdjen egy sétával. És hogyha naponta fél órát sétál, tehát itt nem kell futni, nem kell óriási edzéseket beiktatni, ha az nem esik jól, mert nyilván, hogyha egy nagy súlyfelesleg van rajtunk, akkor ez nem is fog jól esni az elején, meg nem lesz fenntartható, mert el fogunk benne fáradni, és izomlázunk lesz, és elfáradunk, és nem fogjuk tudni sokáig csinálni, hogy ha egy naponta fél órát sétálunk, vagy figyelünk arra esetleg, hogy meglegyen a 10 000 lépésünk, amit meg fogunk látni, hogy nagyon-nagyon sok, igen, akkor már aktívak vagyunk, és ez is elegendő lehet ahhoz, hogy elinduljon az a súlyvesztés, vagy megtaláljuk azt az optimális testsúlyt, amit szeretnénk. Igen, és nem beszélve arról, hogyha egy túl magas pulzus számú lihegtető edzést csinál az, akinek egy picit testsúly töblete van, az ugye nem a zsírvesztést fogja feltétlenül promotálni, hiszen ilyenkor a szénhidrátokat felhasználja a szervezet, azokat mozgósítja gyakorlatilag, viszont hogyha egy alacsonyabb intenzitású edzést, akár hosszabban is végez az ember, akkor az inkább a zsírmobilizációra fogja helyezni a fókuszt, és ez sokkal jobb jobban megfelel azoknak, akik testtömeget veszítenének. Igen, tehát a pulzusunk maradjon, igen, alacsonyabban. Igen. Ez ugye, hogyha már edzettebbek vagyunk, akkor fog változni, de mikor, igen, kevésbé vagyunk edzettek, akkor nagyon alacsony szám is lehet. Ezt már különböző okos órákkal lehet mérni, de a legjobb, hogyha ugye mondjuk, hogyha tudunk beszélni egy séta közben, akkor, igen, valószínűleg még nem olyan magas a pulzusunk. Meddig kell ezt csinálnunk, hogy azért a zsírégetés beinduljon? Tehát időben mi az, ami megfelelő, mennyi idő legyen az edzés? Ez mondjuk nagyon egyéni, de azért a minimum 50-60 percet azt mindenkinek érdemes lenne elérnie. Tehát a 50-60 perc, ez az alacsony szívfrekvencián. Igen. Szerintem rátérhetünk arra, hogy hogyan állítsuk össze akkor ezt az egészséges étkezést, ami szükséges. Ugye itt beszéltünk róla, hogy a kalóriákban mi lehet az, ami megfelelő, vagyis hát, hogy ne menjünk az alapanyag cserére. Szerintem vegyük végig, hogy egy nap hogy néz ki, hogyha egészségesen szeretnénk étkezni, és ezt ne csak azok fogadják meg most, akik testsúlyt szeretnének veszteni, hanem azok is, akik elégedettek magukkal, mert szerintem olyan dolgokat fogsz elmondani, amit mindenki beépíthet az étrendjébe. Igen, azt gondolom. Reggelizzünk-e például, vagy ne? Megint attól függ. Vissza fog kérdezni. Attól függ kérdés. Vagy kell-e 5-ször étkeznünk, vagy elég lesz 3-szor, hogy súlyt veszítsünk? Én 3 alá semmiképpen nem mennék. Már csak azért sem, hogyha belegondolunk, hogy mennyi mindent kell bevinni ahhoz a nap során, hogy egészségesek legyünk, nem csak fehérje, zsír, szénhidrát, hanem vitamin, ásványi anyag, nyomelem, hogyha ezt mindenki be tudja sűríteni egy vagy két étkezésbe, hát le a kalappal előtte, mert nekem nem sikerülne. Tehát egy színes, változatos étkezéshez, naphoz szerintem a 3 étkezés az a minimum. Egy 5-6 is simán bele tud férni. Ez attól függ, hogy mennyire volt aktív a napunk, és mennyire volt hosszú a napunk. Hogyha valaki hajnalba kell már, és későn fekszik, akkor azt gondolom, hogy 3 étkezés ott kevés lesz, ott lehet nyugodtan 4-5-6-ot is bevezetni, de hogyha valaki tud aludni akár 8-9 órát is, nem olyan stresszes a napja, akkor simán el tudunk evickélni 3 étkezéssel is. Ez például nagyon megmutatkozik a hétköznap és a hétvége között, mert jellemzően hétvégén, amikor többet tudunk pihenni, akkor az étkezések száma is lecsökken, kivéve akkor, hogyha mondjuk ilyen zugevők vagyunk, és hogyha otthon vagyunk, térülünk, fordulunk, szívesen bekapkodunk valamit. Hát igen, meg szerintem a hétvégén az a baj, hogy akkor nagyobb volumenű ráér az ember reggelizni, akkor, igen, egy nagyobb reggelit fog enni, egy nagyobb ebédet, mert mondjuk családi ebéd van, és akkor desszertet is eszik, és oké, hogy kimaradnak esetleg étkezések emiatt, de azért a volumen nem, vagy kalóriában, igen, ez sokkal nagyobb. Igen, igen. Úgyhogy valahol szerintem 3 és mondjuk azt, hogy 6 között van az igazság, de az, hogy ez kinél mennyi, az teljesen egyéni. Ugyanígy sokszor mondtuk régebben, hogy felkelést követő mondjuk 1 órán belül jó, hogyha megvan a reggeli, de hogyha valaki nem éhes,
akkor miért enne? Lehet, hogy csak egy rossz szokás, és egyébként hálásabb lenne a szervezete, hogyha reggelizne, de lehet, hogy tényleg ilyen típus, és neki elég mondjuk egy kicsit később enni. Azt gondolom, hogyha nincsen ez hatással mondjuk a vércukorszintjére, jól érzi magát, ha kipróbálja mondjuk a reggelit, és az nem esik jól neki hosszú távon, nem csak egyszer próbálta ki, hanem akár többször is, akkor rendben lehet az, hogy későbbre csúszik az első étkezés. Nem feltétlenül érdemes erőltetni szerintem egy dietetikusnak sem azt, hogyha valakinek az életvitelébe ez nem fér bele. Ugyanakkor például azt, hogy vacsorázni mikor érdemes, azt egy picit szerintem jobban be lehet lőni, mert azért ez a lefekvés előtt mondjuk 2 órával, az tényleg már egy olyan utolsó időpont, amivel meg tudjuk könnyíteni azt, hogy jobb legyen az alvásunk, akár összetételben is, hiszen például egy jó fehérje tartalommal, például a kazein egy lassú felszívódású fehérje, ami például a túróban benne van, ezt akár édesen, sósan is ehetjük, az például egy tök jó alvást tud biztosítani, ugyanígy a triptofán tartalom, ami a különböző fehérje forrásokban, akár mondjuk egy csirkehúsban benne van, az is egy nagyon, nagyon jó alvást segítő alapanyag, úgyhogy ezeket tudjuk így váltogatni, de hogyha az elejétől megyünk, mert azt kérdezted, csak megint elkalandoztam, akkor a reggeli az hogyan néz ki, bármikor is van. Igen, lehet-e édes mondjuk? Én szerintem lehet. Ez megint attól függ kérdés. Ha sportolni megyek utána, még akár smoothie is lehet, hiszen ott egy gyors felszívódású szénhidrátra van szükségem, minél folyékonyabb halmazállapotú a reggelim, annál gyorsabban fel fog szívódni, tehát olyankor oké. Ugyanígy egy kása is top reggeli az életmódváltók körébe, de nem mindegy, hogy hogyan készítem el. Hogyha igen, megyek utána egy órával sportolni, akkor jól szétfőzöm, gyümölcsöt rakok rá, tök hamar felszívódik, energiát fog adni. De hogyha én elmegyek a munkába, leülök az íróasztalhoz, és 3 óra múlva megeszem a 10 óraimat, akkor jobb, hogyha belassítom egy kicsit. Mi az a 3 dolog, ami lassítja a felszívódást? A rostok, a fehérjék és a zsírok. Tehát rakok bele mondjuk egy pár szem olajos magvat, vagy például lemmagpejhet, lemmagörleményt, szinte az ízét sem érzem, mégis egy tök jó omega-3 forrás, egy tök jó rost forrás, joghurtot, túrót is bele lehet keverni, akkor fehérje forrást is adok pluszban hozzá. Hogyha plusz rostot akarok belerakni, akkor mondjuk a zappelyhet más teljes őrlésű gabonákkal is tudom kombinálni, sőt már van olyan áruházlánc, ahol kombinálva tudod ezeket a pelyheket megkapni. Szóval tényleg rengeteg módon lehet azért variálni egy kásával is. Igen, de egy sima szendvics az is abszolút belefér az életmódváltásba. Csak akkor ezt hogyan készítsük el, azt azért mondjuk el, hogy tudjuk beilleszteni mondjuk a szendvicset. Hogyha megint egy irodai munkára gondolunk, ahol mondjuk 3 óra múlva újra étkezünk, és nem szeretnénk, hogy addig leessen a vércukorszintünk, akkor itt érdemes már egy teljes kiörlésű változatot választani. Oké, de mi a teljes kiörlésű? Az, ami legalább 70%-ban teljes kiörlésű gabonafélét tartalmaz, és a rost tartalma is 100 g-ra nézve legalább egy 6 g-ot képvisel, az már számítható magas rost tartalmú alapanyagnak, pékárúnak. Úgyhogy ebbe kerüljön valamilyen sovány fehérje forrás, most az, hogy ez sajt, sonkaféle, vagy akár valamilyen növényi kence, ami mondjuk készülhet hüvelyesből, mint mondjuk egy humusz, és akkor van egy megfelelő fehérje tartalma is. És mindig azt szoktam kérni, hogy legalább egy öklömnyi zöldség ott legyen. Lehet az egy egész paradicsom, egy paprika, ki mit szeret, saláta, retek, teljesen mindegy, csak legyen ott. Igen. Illetve említetted itt a teljes kiörlésűt, nem kell szerintem most mindenkinek minden nap, minden étkezéshez teljes kiörlésű gabonát ennie, lehet sima fehér pékárút is, főleg, hogyha azt szeretjük, de azért naponta egyszer egy teljes kiörlésű gabonából készült, vagy köret, vagy pékárú szerepeljen a tányérunkon. Lépjünk tovább a következőre. Most akkor vegyük azt, hogy van 10 órai, mert majd elmondod, hogy miért fontos ez a 10 órai, hogy mit tudunk ilyenkor bevinni a szervezetünkbe. Igen.
vehetjük a kis étkezéseket szerintem egy kalap alatt, 10 órai uzsonna. Na most, hogyha végig gondolom a napomat, és ugye beszéltünk erről, hogy egy-két étkezésbe hogyan sűrítek bele mindent, hát a gyümölcsöknek a helye hol van? Hát nem ebédre, vagy vacsorára, vagy reggelire eszem gyümölcsöt, bár azért a reggelinél például a kása tetejére oké, rakhatok gyümölcsöt, ez igen, rendben van. Igen, de két adag egy-két adag gyümölcsöt azért igen, jó lenne. Ugye az ajánlás az az lenne, hogy legalább 5 adagnyi zöldséget gyümölcsöt. Ugye az előbb említettem, ha az öklömet használom, az körülbelül egy adag, nagyjából úgy ki tud jönni az a 4-500 gramm, amit a WHO is ajánl, de azért ez óriási odafigyelés, hogy ez meglegyen. Nyilván én ezzel szoktam viccelődni, hogy én sem úgy kelek föl minden nap, hogy jaj, akkor most preventíven megelőzök mindent, és beviszem a színanyagokat a szervezetembe, de azért jó, hogyha az ember tényleg erre gondol napközben, vagy legalább a nap végén végig gondolja, hogy kb. Mennyit evett zöldségből, gyümölcsből. Szóval igen, a kis étkezésekre szerintem a gyümölcsök nagyon jók. Hogyha szükséges az, hogy megint csak lassítsuk ezeknek a felszívódását, akkor már az előbb említett magvak, vagy mondjuk egy teljes ölésű keksz féle az ide beilleszthető. Nagyon jó kombináció szerintem mondjuk a dió, az alma és a sajt, még akár dobozolható is magunkkal lehet vinni, vagy mondjuk egy joghurt, kefír, gyümölcsel, esetleg egy pici zappehelyjel. És hogyha átevezünk a második kis étkezésre, az uzsonnára, akkor ott pedig az az, ami nagyon pozitív, hogy ugye a reggeli időszakban az inzulinérzékenység az nem annyira jó, olyankor főleg azoknak, akiknek valamilyen cénhidrátanyagcsere zavara van, nem kell, hogy cukorbetegség legyen, lehet ez akár inzulinrezisztencia is, és oda kell figyelni arra, hogy egy picit belassítsa az alapanyagokat, akkor az uzsonna a happy hour. Tehát olyankor lehet a gyors felszívódású alapanyagokat nyugodtan enni, és olyankor akár a gyümölcsöket is magába, olyankor fér bele egy nasi sokkal jobban például, mert azért valljuk be, hogy egy egészséges táplálkozásban, vagy egy életmódváltásban is bőven bele kell, hogy férjen egy-kettő olyan kedvenc, amiről nem tudunk, és nem is szeretnénk lemondani. Igen, ezzel is egyetértek veled teljes mértékben. Igen. Az ebédre szerintem nagyon jó a tányérmodell, ami itt például az MDOS, a Magyar Dietetikusok Országos Szövetségének a honlapján is meg lehet találni, ez az okos tányérmodell, ami bár mondjuk egy egész napra vonatkozik, de szerintem nagyon jól alkalmazható fő étkezésekre is. Körülbelül azt jelenti, hogy a tányérunk negyede legyen a fehérjeforrás, legyen az akár állati vagy növényi. Ugye az állatinál a húsokon kívül a tejtermék, a tojás is ide tartozik, a növényinél leginkább a hüvelyesek, a babborsó, lencse, csicseri borsó, szójafélék. Egy másik negyede a köret, ami lehet rizs, tészta, burgonya, nem kell félni tőlük, de lehet bármilyen alternatív köret is, mint köles, kuszkusz, bulgur, hajdina, kinoa, és akkor maradt a tányérunknak egy fele. Hát az szuper, hogyha az zöldség, de ez megint nem ilyen fekete és fehér, mert azt gondolom, hogyha harmad, vagy hogyha eszek mondjuk egy zöldséges levest, vagy szeretem a savanyúságokat, nem kell, hogy ez feltétlenül saláta legyen, vagy párolt zöldség mindig, nem szépen változatosan, már ha van, és még csak a tányéromnak egy kis szeletét tölti ki, is sokkal jobb, mint hogyha nem lenne zöldség a főétkezésbe. Én azt látom, hogy ilyenkor, amikor eldöntik az emberek, hogy akkor ők most fogyókúráznak, vagy diétáznak, vagy életmódot váltanak, akkor csak salátát esznek csirkehússal ebédre, és megkockáztatom, hogy egy óra múlva kopog a szemük az éhségtől, és ott az uzsonnában hiába van a happy hour, ahogy mondtad, sokkal több kalóriát fog bevinni, tehát kellenek a szénhidrátok is a főétkezésekre. Azt nem mondtuk el, hogy nem kell félni a szénhidrátoktól, azért kellenek, hogy a tehetségérzetünket megadják, hogy jól lakjunk, hogy energiát biztosítsanak számunkra. Igen, alapvető energiaforrásaink a szénhidrátok, tehát a teljes kiiktatásával azért egyhogy nagyon sok energiától
is elesünk. Kettő, hogy megkockáztatjuk azt, amiről az elején beszéltünk, hogy az alapanyagcsere alá fog menni a kalóriafogyasztásunk huzamosabb ideig, ami nem egészséges. Tehát ez a szélsőségektől való mentesség, ez itt is kell, hogy érvényesüljön, mert azért a divatdiétáknak a nagy része az valamelyik makrotápanyagot megszorítja. Jellemzően a szénhidrátot, de azért van egy-kettő olyan, ami például a zsírokat is. Megkockáztatom egyébként fogyás szempontjából, a zsírok megszorításában egy picit nagyobb ráció van, mint a szénhidrátokéban, mert szinte dupla annyi kalóriát képviselnek, amíg 1 gram szénhidrát és ugyanúgy 1 gram fehérje hozzávetőlegesen 4 kalória, addig 1 gram zsíradék 9, tehát sokkal hamarabb összejön belőlük. Igen, a és sokkal mennyiség. Láthatatlanabb úgy tudod így van, belülni különböző hiszen ételkészítésnél, vagy akár készételeknél úgy tudunk hozzáadni, vagy úgy adnak hozzá az élelmiszeriparban zsírokat, hogy persze nagyon finom lesz az íze, hiszen a zsíradékok viszik az ízanyagokat, de az bőven túlmutat mondjuk a napi ajánláson, és azt tegyük hozzá, hogy a magyar konyha, meg úgy egyébként a magyar társadalom sokkal magasabb mennyiségben fogyaszt zsíradékot, mint az ajánlott. Igen, és ezekből sem a megfelelő zsírsavtartalmúakat, tehát sok telített zsírsavtartalmút fogyasztunk, és kevés telítetlen. Így van. Aminek ugye az arányát kell betartani az étkezésünkben. És akkor a vacsora az a reggelihez legyen hasonló, vagy az ebédhez? Mekkora adagot tegyünk vacsorára? Is. Ha ilyen szendvics jellegű, vagy akár egy tojásos étkezés, azt nem beszéltük a reggelinél, de abszolút helye lehet, akkor lehet az a vacsora is hasonló. Nagyon sokszor azt tapasztalom, hogy mondjuk ebédmaradékot is szívesen esznek, tehát hogy úgy főznek az emberek, hogy az ebédre, vacsorára is, vagy akár még másnapra is jó, és ezzel nincs is semmi baj. Szóval ha meleg étkezés, ha hideg étkezés, mind a kettő rendben van. Én azt gondolom, hogy ha mondjuk az ebéd adag nagyságához viszonyítunk, akkor mondjuk egy 70%-a legyen a vacsorának az adaga, és akkor nagyjából kalóriatartalomban, meg így a tányérmodell alapján is jók leszünk. A vacsoránál is nagyon fontos, hogy valamilyen szénhidrát legyen benne, azt szerintem mondjuk el, igen, mert ugye a megfelelő minőségű alváshoz egy lassú felszívódású szénhidrát tök jó energiát ad, ez abszurdum, de kell energia az alvásunkhoz is. Illetve itt nem mondtad, amit minden étkezésnél el szoktál mondani, a zöldség, igen, hogy mindig igen, legyen itt is igen, legalább egy. Igen, ökülönni. Hát mivel ugye az ebédhez vagy a reggelihez hasonlítjuk, ezért aki az ebéd arányaiból visszaveszünk, de ugyanúgy ott kell, hogy legyen legalább az egy öklömnyi, és akkor tényleg, ha már a főétkezésekre ott volt az egy-egy ököl, akkor már három megvan a zöldségből. Igen, és azt sem elmondtuk a gabonák, hogy miért fontosak a zöldségek, ugye rengeteg ásványi anyagot és vitamint biztosítanak nekünk, de ugye mivel nagyon nagy a rost tartalmuk, ezért alacsony kalóriában óriási volument képviselnek, ami megtölti a gyomrunkat, lassabban fognak felszívódni, lassítja azoknak a szénhidrátoknak a felszívódását is, amit megettünk, és a rost tartalmával meg a bérrendszerünknek is adunk egy kis tápanyagot. Így van. És a színanyagok. Igen, ezek a kedvenceid. Igen. Nem csak az enyémek, hanem ugye a kedvenc dietetikusunknak a mondása, legyenek színek a tányéron. Úgyhogy azt gondolom, hogy ez ennek a mögöttes tartalma is nagyon sokat jelent, tehát, hogy azok a fitonutriensek, azok az antioxidánsok, amik megtalálhatóak a zöldségekben, vagy akár a gyümölcsökben, azok a színanyagok, amik plusz preventív hatással bírnak, és tényleg ez az, amit mondtam, hogy nem gondolunk erre minden nap, de minél színesebben étkezünk, annál biztosabb, hogy nem leszünk betegek, hogy tudunk védekezni bizonyos betegségek ellen, az immunrendszerünk rendben lesz, ez baromi fontos. Igen. Ami még szerintem nagyon fontos, és nagyon kevesen vannak vele tisztában, hogy segíthet a fogyáshoz, az az alvás minősége. Így van. Azért, hogyha nincsen alvás, vagy nem megfelelő mennyiségben, akkor az a stressz szempontjából is elég rossz hatással van. Ugye azért a kortizol szint ilyenkor baromi magasra tud emelkedni,
És ilyenkor a szervezet kompenzál, és olyan éhséget, olyan sóvárgást tudunk tapasztalni, ami mondjuk egy normál alvásnál nem áll fönn. Én is ezt megint csak saját példából akkor tapasztaltam, amikor a gyermekemhez sokszor kellett felkelni éjszaka, hát én reggel magamra akartam borítani a hűtőt, annyira éhes voltam. Igen, meg még egy dolog van, amiről nem beszéltünk, a vízfogyasztás, uh-huh. vagy a folyadékfogyasztás. Igen, és nagyon fontos, hogy mindaz, amiről eddig beszéltünk, nem ér semmit, hogyha nem iszunk eleget. Tényleg, ez annyira az alfája és az omegája mindennek, és nagyon sokszor tanácsadások alkalmával is azzal találkozom, hogy tulajdonképpen csak a folyadékot kellene megemelni, és minden rendben lenne, és ez annyira banális. Mert minden biokémiai folyamathoz, igen. meg minden biológiai folyamatunkhoz kell a víz, az egy alap dolog a szervezetünknek. Igen, és tényleg annyira nem figyelünk rá, pedig olyan picike lépés lenne, hogy kikészítjük a kulacsot, hogy ott van a pohár mellettünk, vagy étkezés után alapvető, hogy mindig megiszunk egy pohárkával. Tényleg, ha más nem visz haza az ember abból, hogy meghallgatott minket ma, csak azt, hogy egy picivel többet iszik, akkor már megérte. Igen, pont ez lett volna az utolsó kérdésem, hogy mi az, amit szerinted életmódváltásban mindenkinek be kell iktatnia az étrendjébe? A folyadékfogyasztást. Köszönöm, Lili, hogy itt voltál. Nagyon jó téged hallgatni, ahogy erről beszélsz. Egyébként is szeretlek hallgatni, de amikor erről beszélsz, akkor nagyon jó. Köszönöm, hogy itt voltál. Köszönöm, hogy itt lehettem. Sziasztok, köszönöm szépen, hogy meghallgattatok minket. Köszönjük, hogy velünk tartottál. Iratkozz fel csatornánkra, várunk a következő adások alkalmával is. Ha tetszett a podcastünk, értékelj minket azon a streaming oldalon, ahol éppen hallgatsz minket. Hamarosan találkozunk.